Belépünk az MT Astaki Robot Laboratóriumába, ahol a modellezett Fanuc robot található. A terem közepén látható az S-430i F-típusú ipari robot, amely 6 szabadságfokú, 130 kg-ot tud emelni, és több mint 2,5 méter a hatósugara. Munkánk során nem csak a robotot, hanem a környezetét is modelleztük, beleértve a robotvezérlőt, a szekrényeket és még a növényeket is. A Google SketchUp-ban készített, majd Ogre formátumba átalakított modellelemeket az MT Astaki által kifejlesztett Virka rendszerben kapcsoltuk össze. A komponenseket a baloldali listából választjuk ki és húzzuk az üres felületre, ahol aztán a megfelelő adat és vezérlőportokat összekötjük egymással. A működő háromdimenziós modellt a Staki 3D barlangjában jelenítettük meg. A felül középen látható mozgásérzékelő kapcsolatban áll a szemüvegünkkel és figyeli annak helyzetét, így mindig azt a képet kapjuk, amelyet a valóságban is látnánk. A virtuális térben körüljárhatjuk a modellt, változtathatjuk a nézőpontot, ezáltal működés közben vizsgálhatjuk a modellezett robotot és környezetét.